Bilinszky János, fabula. Hol volt, hol nem volt. Élt egyszer egy magányos farkas, magányosabb az angyaloknál. Elvetődött egyszer egy faluba, s beleszeretett az első házba, amit meglátott. Már a falát is megszerette, a kőművesek simogatását, de az ablak megállított. A szobában emberek ültek, Istenen kívül soha. Senki olyan szépnek nem látta őket, mint ez a tiszta szívű állat. Éjszaka aztán be is ment a házba, megállt a szoba közepén, és nem mozdult onnan. Soha többé. Nyitott szemmel állt, egész éjszaka, s reggel is.